A Walking Dead-et láttam, nem lennék zombi, bármi más lenne a választás. Vámpíros filmeket láttam már, azok. Nem mondja ki, a faszom akar zombi lenni. Ez Sziasztok, ez itt ismét a MeToo csatorna. A mai napra készültünk nektek egy érdekes videó ötlettel, ahol a melyiket választanád játékkal fogunk játszani. Igazából arra megy ki a játék, hogy két lehetőség közül az emberek nagy többsége melyiket választja inkább. Igen. Ezt fogjuk majd mi kitalálni, hogy mit választanak a legtöbben, meg mi is nyilván kiválasztunk egyet. Meg ugye megbeszéljük, hogy melyiket miért. Elvileg már látjátok. Igen, hogyha jól látom, látjátok. És akkor kezdjük az első kérdéssel. Kérdésenként fogunk menni, az egyiket én olvasom, és én tippelem meg, a másikat pedig Martin, és ő tippele meg, de közben azért megbeszéljük, hogy mi a döntés oka. Az első kérdés úgy hangzik, hogy képes vagy kontrollálni az álmaidat, vagy bocsánat, az első választási lehetőség, a másik pedig, hogy képes vagy egy videón visszanézni az álmaidat. Hát mi a véleményed első körben? Nem tudom, ez érdekes. Nem tudom, melyiket választanám. Szerintem én személy szerint ezt választanám a másodikat, hogy visszanézhessem az álmaimat. Az, hogy irányítod az álmaidat, ugye van olyan lucid dreaming, Aha. és én már hallottam róla, amikor ugye azt próbálják az emberek azt így megtanulni, hogy hogyan vegyék észre, hogy egy álomban vannak, és akkor Aha. onnantól kezdve tudják irányítani az álmokat, és akkor ugye olyan dolgokra képesek, amire valójában nyilván nem. Erre van egy érdekes, hát nem is tudom, hogy minek nevezzem, egy ilyen érdekes tézisem. Nem tudom, hogy veletek előfordult-e már, de régen én nagyon sokszor, amikor verekedtem álmomba, és ütni akartam, akkor csak ilyen nagyon lassan, nagyon gyengén tudtam ütni. Viszont, amikor egy aktívabb sportot űztem, akkor elkezdtem álmomban sokkal gyorsabban és sokkal erősebbeket ütni. Tehát valamilyen szinten szerintem a mentális egészséged, meg a fizikumot például ilyen esetben hatással van arra, hogy viselkedsz az álmodban. Aha. Ettől függetlenül én nem visszanézném az álmaimat, hanem kontrollálnám. Több oka is van. Egy az, hogy azért elég sokat alszunk ugye a nap 24 órájából, és amikor benne vagy az álmodban, ugye nagyrészt nem tudod, olyan, mintha ott lennél. Tehát, hogy álmomban azt tudnám csinálni, amit akarnék, szerintem az egy olyan sokkal jobb érzés lenne, mint csak visszanézni. Úgyhogy én a kontrollra Nem szavazok. gondolod, hogy az álmaid függőjévé válnál egy idő után? Lehet. Túl jó lenne, és akkor már alig várt, hogy aludj, mert nem is akarsz Mondjuk élni. az meg lehet, igen, már a valóságra Már negatív nagyon- hatással igen, lenne. Igen. Hát ettől függetlenül én kontrollálnám. Úgy látszik, Egy mondjuk pont ide. elég közeli. Igen, itt Úgyhogy ez azért elég- megoszlik, tehát Aha. akkor 1-0 eddig. Ja, hogy most mi versenyzünk. Igen, Oké, nézzük akkor a következő. nem versenyzünk egyébként. College degree and knowledge. Tehát azonnal meglegyen a 4 éves egyetemi végzettséged, és ugye a tudás vele, hogy legyen $100,000 KP cash. I don't know. Nem tudom. Nem tudom. Szerintem Attól függ, hogy milyen Ha. diplomáról beszélünk alapvetően, milyen tudásról. Hát igen, és a sajátomról beszélünk, vagy még nem így, azt mondom, hogy tehát hogy legyen egy Tehát, hogy ki tudás, lehet de végzettség. választani. Igen, tehát Meg választhatsz ugye nem egyet. csak diplomát, hanem az azzal járó tudás Igen, is. igen. Azonnal, így, hogy legyen 100,000 cash-ed. Hát Ugye itt mennyire, ugye tehát teremtesz. akkor itt egy maxosra lesz a tudásod? Tehát mondjuk 5-ös minden? Legyen úgy, aha. Tehát akkor fullos, vagy 100,000, de hát akkor lehet a tudásra mennék, mert azért nagyon sok olyan dolog van, meg olyan végzettség, meg olyan tudás, amivel emberek, jó mondjuk inkább külföldön, biztos Magyarországon is, de akik több $100,000 keresnek évente, sőt, bónuszokkal együtt több milliót. Tehát ugye a nagy menő bankárok a Wall Street-en, meg ilyen helyeken ugye elvégzik az egyetemet, bekerülnek egy ilyen bankba, ahol
ugye, hát mondjuk elég keményen is kell dolgozni, az mondjuk biztos, mert tényleg ilyen 100 órákat hetente lenyomnak, meg Aha, elég stresszes, viszont hogyha hozzák azt az elvárt szintet. szintet, meg az eredményeket, akkor szó szerint Több pénzt milliós keresnek, mint hogyha egyszer bónuszok. megkapnál, igen. Hát, És azt nekem kell választani? ezt neked. Én egyébként személy szerint, hogyha választhatok, hogy milyen diplomáról van szó, akkor a diplomát választanám. Ja, szerintem talán én is. Egy-egy. Ja, bocs. Következő Szeretnéd nem, reflex volt. A következő kérdésünk az, hogy Minden jó tettél kapsz $1, vagy minden rossz tettél kapsz egy $100? Hát most ez mi, hogy másokkal teszel jót, vagyis majd VS másokkal teszel rosszat? megmondom, hogy miért gondolom, hogy a többség a második lehetőséget választotta. $1 az nem sok, egy jó tett általában, és ez nagyjából így az életben úgy működik, hogy egy jó tettet nehezebb végrehajtani, mint egy rosszat. Tehát szerintem Ja, várj, az jó tett, az is jó tettnek számít, hogy mondjuk a buszon, vagy a metron, vagy valahol egy idősnek átadod a helyedet. Valakit előre engedsz a sorban, érted? Egy terhes nőt például. Vagy ilyen apró dolgok is. persze, de ugye az apró rossz tettek is rossz tettek. Hát mi az? Hát mondjuk, nem tudom, valakinek leereszted a kerekét, most mondtam valami hülyeséget, vagy azért 100 jó tettet kellene egy nap megcsinálni, hogy $100 kapj, egyet ahhoz, hogy egy rosszat pedig, hogy megkapd. Viszont, hogyha rossz tettből csinálsz, ilyen kisebb rossz tettekből csinálsz 10-et, akkor az már egy elég jó fizetés, úgyhogy az én válaszom az a $100 egy rossz tettért. És ez nem is talált. Látszik az Na emberek érdekes, nem őszinték. többsége. Jó, a következő kérdés akkor a zombiból Walking Dead, vagy egy vámpír, a vámpír naplókból. A Walking Dead-et láttam, nem lennék zombi, bármi más lenne a választás. Vámpíros filmeket láttam már, azok. Nem mondják ki, a faszom akar zombi lenni. Ez nincs is mit beszélni. Nem ismerem a vámpírnaplókat, viszont a vámpíroknak. Bár ott meg lehet, hogy a vámpírok is ilyen debilek. Bár csak nem. Nem inkább akar zombi lenni, vagy repkedni az Vámpír, ez éjszakában. egyértelmű. Mégis van, hogy van, aki Lehet, szeretne hogy azt zombi. mondják, hogy hát, ha találkoznak a hős, és gyorsan meghalnak, aztán vége az egésznek. Menjünk tovább. Ne hord semmit, csak farmert, ne hord semmit, csak rövidnadrágot. De ezt gondolom csak a nadrágokra vonatkozik, tehát nem amúgy nincs rajta cipő, póló és egyebek, csak vagy rövid nadrág, vagy farmer egész életedben. Ez nyáron egy érdekes, meg télen is igazából. Elmész a strandra, farmer, meg ilyenek. Hát mondjuk inkább, mint hogy -20 fokban rövidgatjába Hát szaladgálj. de figyelj, attól függ, hogyha mondjuk egy olyan helyen élsz, ahol egyébként nincsen tél. Mondjuk, hogy itt, ahol most Magyarországon élünk. per pillanat, farmer. Farmer. Oh, 50-50. Wow. Úgy látom, mindenki végigment ezen a gondolatmeneten. Jött a következő. Ugye játszanál egy főgonoszt egy filmben, vagy egy hőst. Most mint hogy eljátszanék, mint színész, vagy hogy Hát én gondolom, lennék. igen, te mint hogy te egy színész vagy, és akkor előtted volna, hogy válaszol, a főhőst játszanád, Aha. vagy a gonoszt. Én személy szerint én a gonoszt játszanám, azok sokkal nagyobb kihívást jelentő szerepek. Ez szerintem egyértelmű, legalábbis én mindenhol ezt olvasom, meg ezt gondolom. És ha már színész lennék, akkor szeretnék jó színész lenni, úgyhogy én a gonoszt választanám. De szerintem de egyébként az emberek nagy része valószínű, hogy a hőst, úgyhogy a hőst mondom. De te választ ezt. És De azt- most nekem azt kell kitalálnom, hogy Ne, mit hát az választottak más. Ne, hát többen. az a mellékes, tehát mi kitalálhatjuk, aztán meglátjuk. Én tudom, én azt mondom, hogy többen jelölték a hőst, Értem. viszont én a De akkor mi főgonosz válaszoljuk a lennék. gonoszt? Mármint, hogy kattintsuk arra. Válaszom. Roncsuk az arányt. Igen, ez egyértelmű volt. És még filmben lenni a főgonosz. Ha most választanod kell. Hát ezt most nem fogom tudni.
Úgyhogy itt egy vágás. Nem Ez tudom. jó. Hát tudod, játszol itt az eszélet. Hát most hirtelen egy film se jutott eszembe, nem tudtam volna mondani egyetlen filmet sem.